Hát sziasztok srácok, ebben a mai videóban ivédezni fogunk. Egyedül vagyok most, hát mindenki lelépett, szóval egyedül fogok játszani ezt a csodálatos játékot. Az egyik videót akartam csinálni, csak egy klipet szerettem volna csinálni, egy ivéd klippet, és hát az lett belőle, hogy szörepobó, ez nem boldog. Szóval az lett belőle, hogy hát copyrightos lett a zene, amit aláraktam, ezért nem tettem fel a YouTube-ra, hiszen olyan copyright-ot kaptam volna, hogy az nekem, nem csak nekem, hanem az egész világnak fájt volna, de nagyon durva copyright-ot kaptam volna érte, és nem akartam már a videó kezdésnél copyright-ot kapni. És így szóltak srácok. Tudod? Gyertek playerek, mondjatok meg. Itt vagyok. Gyere. Jó, ki volt kapcsolva. De jó. Hát ez csodás meccs volt. Nézzünk egy bobót. Ez az bobó. Itt egy bobó, nézzétek. Itt nem tudom mit csinál. Bobó nagyon durván nyomja. Még egy bobó, valaki beszéljek. Ez a bobó, ez... Gyerünk kipuszítni! Gyerünk bobó! Jaj, skatok! Jó, hát ez elég... Jó, mit repülget? De boldogtalan leesik! Tiszta boldogtalan volt szegény. Skacok, szerintem menézzünk. Bleh, úgyis a pályaválasztás. Egyébként köszi a 4 subscribert, nagyon köszi. Alex feliratkozottam, szóval kösz. De várjunk. Equipment, item shop, iszadres. Vegyünk egy kis kólát, figyelj. 3, 2, 1. Bug. Nem bug volt, de ez nem tudom, hogy mi volt. Ilyen 6 millió kólát vettem. Van 12 kólácskám. Már itt spawnolnak a szörnyek itt alul. Alattam lesznek. Menj már ki. Mi? Tudom, hogy ki lehetett volna rúgni az ajtót, most srácok.
Ez van zárva. Kösz. Repüljünk! Hui! Out! De idegesítőek ezek a nextbotok. Please, szedj már föl! Ez leáll földre vivelni, mikor simán fölvehetne a vállán. Ebbe a playerbe bízok. De most mit csinál? Hát ez csodás mes lesz, úgy érzem. Hát mindenkit lekilláltak, úgy látszik. Túl jó volt ez a Xbox. Kaptunk 31-et, ez nagyon jó volt. Menjünk fel szerintem. Nem sikerült, na várjunk. Szokhatunk a kólát. És akkor úgy megpróbáljuk. Ó, sikerült! Mi van? Szétugrattam a kocsiba. Igen, aki nem tudná, lehet ugratni a kocsikról limitbe. Amúgy, köszi a 4 feliratkozatom, észre mondtam, de tényleg kösz, nagyon hálás vagyok, érte, hogy jó, oké, csak egy feliratkozó van még, de akkor is nekem ez izgalmas szám. Most már shorts videómat is megtaláljátok. Lehet, hogy nem találjátok, de hogyha telóról nézitek meg, nekem telóról kiírja. Ha valaki gépről nézi, akkor lehet, hogy nem. De amúgy kiírja. Granddad! Granddad! Jó, elmenekültünk egy Nextbot elől. Ja, jön. Akkor ide. Granddad! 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 LOL! Átfutottam rajta. És pont ezután bagol be, miután meghaltam. Granddad! Ez azért jó. Granddad! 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 Az mi volt? Jó, oké, ezt meg szépen visszajátszuk. És az utolsó playerek hol? Campelónak.
Hát you died. Nagyon ügyesek voltunk ebben. Jó, kövikörbe be kell melegíteni, be kell vadulni ebbe. Jó, 200 ilyen coinit. Haladunk. Remélem nincs pályaváltás, mert most be akarok vadulni. Jó, oké, törjük az ajtót, és akkor menjünk. Erre, nem tudom miért arra, ahhoz vannak szörnyek. Jó, szerintem senki. Ó, speed van, gyereke! Mit csinálnak? Majdnem fölütöttem a házat, lol. Figyelj, most megpróbálok oda fölrepülni. Nem lehet! Nem mondod! Pedig föl tudnák repülni. Amúgy hittek, ez a videó hány perce van? Hát 12 perc. Kérem is jártam ezen a napon. Let it go. I'll put the butter on him. The dog with the butter. I'll put the butter on him. Let it go. The dog with the butter. Let it go. I'll put the butter on him. The dog with the butter. I'll put the butter on him. Help me, please. Help me. Help me. Help me. Jó. Na most már biztos, hogy pályaválasztás. Ez az ajtórepül. Ja. Hát akkor legyen. Ja, tényleg ez a map, ez nagyon jó map, ami régen ezzel is nagyon sokat mentem, de ez nagyon jó map ez. Ez ilyen best level map. Úgy ide kéne kijönni hátra és itt befalazni magunkat, majd beszélni. Töltsön már be. Jó. Oké. Szilvánmarra megyünk tovább. Mert azt hozták ki. És értem is, mert jó map. Jó. Akkor most villámlik ez csodás. Én ezt a meccset befejezzük, aztán kapcsolom ki a gépet, mert hallgatok. Jót parkoljuk a törött autót egy garázsba.
srácok, vége ennek a meccsnek. Én utána tényleg gép kikapt már. Hát megint is villámlik és... Ja. Ó, szerintem nem csak én megyek az emberekért, hanem mások is. Amúgy nem tudom, most miért most jelentem be, de remélem játszatok a nagyon menő skinemet. Jó, erre van még valaki. Már sem erre? Sem erre, jó. Nincs sem erre senki. Akkor megyünk kempelni. Mert nincs sehol senki. Jó srácok, akkor ez egy meccs mindjárt vége, azt nem... Hát akkor az a rész ennyi lett volna, hogyha vége a rész. Ó, várjátok. Valakit dobnoltak. Megyünk is ért. Ó, már viszik. Srácok, Survive-id. Lordnek, hát elég van nekem Survive-id. 350. Gyors vásárolunk még egyes srácok, aztán... Jó, oké, sem szükség. Várjunk, equipment. USA Blast. Teleporter, barrier. Szerintem kólából vagyunk. 15-öt. Jó van, srácok, ez a videó annyira tudom, hogy tetszettek, mindenképpen üljökkötök, és nyomjatok a lájkot, én Marci voltam. Na hát,